Biciklivel a holdra. Miu macska volt, Vau pedig kutya. Jó barátok voltak. Egy égszínkék házikóban laktak, amely a dombtetőn állt. A színét természetesen Miu választotta, ugyanis nagyon szerette az eget. És nagyon szerette a fehér, bodros bárányfelhőket, a sötét viharfelhőket, meg az áttetsző fátyolfelhőket is. De legjobban mégiscsak a holdat szerette. A hold csillogó ezüst hídját, amely fényesen ragyogott a dombtövében csillámló kis tó víztükrén. Milyen gyönyörű a hold! Ha egyszer eljuthatnék oda, utána már nem vágynék semmi másra egész életemben, sóhajtotta Miu. Vau nem felelt, mivel már aludt. Elfáradt, aznap sokat dolgozott. Vau a veteményes kertjéről álmodott. Szerette a föld szagát, a zöldellő pázsitot és a sáros földutakat. Szerette a napfelkeltét és a reggelek illatát. Minden áldott nap a veteményesét túrta vagy krumplit kapált. Estére mindig olyan poros meg sáros volt, hogy Miu be sem akarta addig ereszteni a házba, amíg meg nem mosakodott a kis tóban. Vau azonban utálta a fürdést, mivel ki nem állhatta a vizet. Bár szófogadóan lebaktatott a tóhoz, de ott aztán csak állt a parton, reszketve bámulta a sötét vizet, és még a mancsát sem mártotta bele. Végül mindig ugyanolyan piszkosan ballagott haza. Csak ennyire sikerült megtisztálkodnom, mormogta. Be sem vizezted magad, állapította meg Miu. Túl száraz volt a víz, közölte Vau, majd bekucorodott a ládájába. Így telt múlt az idő, míg nem egy reggel Miu bejelentette. Úgy szeretnék egy biciklit. Aha, dörmögte Vau. Már megszokta, hogy Miu folyton vágyakozik valamire. Hol egy rózsaszínű hintára ácsingózott, hol egy sárga vitorlás hajóra. Egyszer Miu egy zenélő dobozról ábrándozott. Ha lenne egy zenélő dobozom, utána már nem vágynék semmi másra egész életemben. Biztos vagyok benne, hogy még jobb barátod lennék. Esténként zenélnék neked, és boldogan élnénk életünk végéig, ígérte. Vau összeszedte minden megtakarított pénzét, hogy megvegye a zenélő dobozt. Születésnapi meglepetésnek szánta, ezzel akart örömet szerezni barátjának. Amikor Miu megkapta az ajándékot, egyszer felhúzta, majd ezt mondta. Nagyon szép, de nem ilyennek képzeltem. Azzal az ablakpárkányra tette a dobozkát, soha többé nem nyúlt hozzá. Így aztán Vau nem igazán hegyezte már a fülét, amikor Miu újabb óhajjal állt elő. Ő maga semmire sem vágyott. Bőven beérte azzal, ha a földet túrhatta a veteményesében. De Miu nem adta fel egykönnyen. Ha lenne egy biciklim, a fényes ezüst hídon át elkerekezhetnék a holdra, sóhajtotta sóvárogva. Nem bírnál addig eltekerni, vetette ellen Vau. Jó nagy lendületet vennék a domb tetején, mondta erre Miu. Azon a hídon nem lehet biciklizni, kételkedett Vau. Honnan tudod, próbáltad már? Ellenkezett Miu. Hiszen nem is tudsz biciklizni, zárta le a beszélgetést Vau. De meg tudnék tanulni, ha lenne biciklim, folytatta volna Miu, ám Vau addigra már el is ment, hogy a dolgai után nézzen. Miu csak nem hagyta békén Vaut, sem aznap, sem másnap. Ha kaphatnék egy biciklit, nem akarnék már semmi más soha többé, fogadkozott Miu, miközben Vau a répát ritkította. Ha eljuthatnék a holdra, jobb macska és jobb barát válna belőlem, ígérte Miu, miközben Vau tűzifát hordott be a konyhába. Csodálatos lehet a holdon, onnan biztos látni az egész földet, meg ezt a dombot rajta a mi égszínkék házunkkal. Ha mindezt én is láthatnám, egészen biztos, hogy a világ legeslegboldogabb macskájaként térnék vissza. És azt mondanám neked, hogy a mi házunk a legszebb, és nem vágynék semmire soha többé, sóhajtozott Miu. Vau azonban tovább folytatta az ablaktömítést, mert a nyár után egy-kettőre beköszönt az ősz, télen pedig kicsit húzatos volt a ház. Elérkezett a betakarítás ideje. Vau kiásta a krumplit és a répát, leszedte a fáról az almát, és lekvárt készített belőle. Szörpöt főzött be, megőrölte a gabonát, a fölösleges termést pedig eltolta talicskáján a piacra. Miután az utolsó üveg szörpöt is eladta, Vau igen elégedett volt.
Olyan sok pénzt keresett, hogy futotta volna belőle egy új talicskára, sőt, talán egy új ekére is, amellyel még nagyobb területet tudott volna felszántani. Erre gondolt éppen, amikor meglátta a biciklit. A színe ezüst, akár a holdhídjáé. A kereke vastag, fekete, a csengője fényesen csillogott, az ára pedig annyiba került, mint az eke, és sokkal, de sokkal többe, mint a legjobb talicska. Vau megvette Miunak a biciklit, maga se tudta igazán miért, mivel abban természetesen nem hitt, hogy bárki is eljuthatta biciklivel az ezüst hídon át a holdig. Ennek ellenére hirtelen elhatározással a piacon keresett összes pénzét odaadta a bicikliért, amivel Miu a holdra akart kerekezni. Biciklivel a holdra. Még mit nem. Ez majd jó lecke lesz neki. Nagyot csobban a tóban a makacsmacskája. Állandóan csak engem küld fürödni, de most majd ő is megmártózhat. Dünnyögte Vau, miközben hazafelé tolta a kerékpárt. Miu csak úgy sugárzott a boldogságtól, amikor megkapta a biciklit. Kitartóan gyakorolt egy egész hónapon át. Vau a kerti hintából figyelte, ahogy Miu imbolyogva tekert fel alá az udvaron. Egyszer a pajta falának ment neki, másszor a kötélen száradó ruhákba hajtott bele, majd tovább karikázva egyenesen a trágyadombon landolt. A legtöbb erőfeszítésébe mégis az került, hogy egyáltalán fel tudjon kapaszkodni a bicikli nyergébe. Többnyire már azelőtt fölborult, hogy egyáltalán lenyomhatta volna a pedált. Ám egy hónap múlva Miu már meg tudta kerülni a hintát. Ma éjjel teli hold lesz, jelentette be egy napon. Vau nem felelt, csak bólintott. A kerek hold sápadtan ragyogott a sötét égen. Ezüst hídja hívogatóan csillogott a tavacska víztükrén. Miu biciklije nyergében feszített, fent a dombtetőn, az égszínkék ház előtt. Vau mellette állt. Komolyan és ünnepélyesen. Akkor én most elindulok, szólalt meg Miu. Leszáguldak a domboldalon, felugratok a hídra, és megállás nélkül tekerek, amíg el nem érek a holdig. Én pedig innen integetek neked, ígérte Vau. Miu szótlanul ült a biciklin, s a tavacskát nézte. Az ezüst híd éppen akkor ragyogott a legfényesebben, nyílegyenes útként ívelt a tó és a hold között. De mi lesz, ha nem bír meg a híd? Ha beleesek a tóba? Fogta el Miut a kétség. Vau hallgatott, hiszen éppen ezt akarta. Ezt várta egy hosszú hónapon át, hogy most végre jót nevethessen a barátján, aki majd pórul jár. Nem tudok úszni, suttogta Miu. Nem, csodálkozott Vau. Ő a vizet ugyan nem szerette, de azért jó úszó volt. Nem, úgyhogy mindenképpen meg kell próbálnom a hídon maradni, jelentette ki Miu elszántan. Vau hallgatott. Komoran bámult maga elé, miközben Miu az induláshoz készülődött. Veled jövök, szólalt meg hirtelen. Miért? kérdezte meglepetten Miu. Mert barátok vagyunk, jelentette ki Vau. Ezután mindketten felszálltak a biciklire, és nekilódultak. Miu kormányzott, Vau a csomagtartón ült. Egyre sebesebben gurultak lefelé, a tó fekete víztükre mind jobban közeledett. A hold ezüst hídja hívogatóan fény lett előttük, akár egy kifutópálya. Amikor leértek a partra, a bicikli hirtelen a levegőbe emelkedett, majd könnyedén siklott az ezüst fénycsíkon a fényesen ragyogó hold felé. Egyre magasabbra emelkedtek, aztán hirtelen zuhanni kezdtek, és hatalmas csobbanással belepotyantak a tóba, melynek tükrén a fénylő ezüsthíd millió és millió vízcseppre töredezett. A tó felszíne hamarosan ismét tükörsima lett. A mély csöndben 2 alak bukkant elő a vízből. Vau kihúzta a prüszkölő Miut a partra, a biciklit azonban elnyelte a sötét víz. Miu és Vau visszakapaszkodott a dombtetőre, az égszínkék házhoz. Beültek a hintába, és csak nézték a teliholdat, amely kivételesen szép volt aznap este. Jó, hogy te is velem jöttél. Máskülönben biztosan megfulladtam volna, mondta Miu. Hát igen, bólintott Vau. Milyen buta is voltam, amikor azt képzeltem, hogy el tudok biciklizni azon a hídon a holdig, kesergett Miu. De az is lehet, hogy ketten túl nehezek voltunk, morfondírozott tovább. Ha mindkettőnknek lenne saját biciklije, talán sikerülne, sóhajtotta. Erre Vau elnevette magát.